Kultúra kategóriában 2 díjazottunk lesz. A legjobbak voltak EOZIN magazin, Pécs hiánypótló kulturális magazinja, a Pécsi Nemzeti Színház, a Kodály Központ honlapja, Magyar Fesztivál Balett, a Lisztév hivatalos honlapja. Tehát ők voltak a legjobbak. A kultúra kategóriában a minőségi díjat tehát átveheti a Pécsi Nemzeti Színház. Gratulálunk! Pályázó Termény Deadline Kft. A kategóriának megfelelő hasznos funkciók, például közvetlenül elérhető online jegyvásárlás, szép design, és az ügynökség is pécsi, a megbízó is pécsi, helyi összefogást látjuk. Kulturális kategória, az év honlapja díjat átveheti a Kodály Központ honlapja. Gratulálunk! Pályázó Zsolnai Örökségkezelő Nonprofit Kft. Színes és érdekes tartalommal, modern vizuális megjelenéssel pályáztak. Tehát gyakorlatilag utólag nézve egy pécsi házi verseny alakult ki. Ez gyakorlatilag azért azt is jelenti, hogy próbáltuk itt a magyar sajtó elemezni Pécs, mint a Európa kulturális fővárosa milyen nyomai lettek. Nagyon örülök, hogy nem csak épületek, intézmények alakultak át, lettek felújítva, hanem ezeknek a cégeknek, intézményeknek a honlapjai vagy létrejöttek, vagy néhány esetben felfrissültek, modernebbek lettek, és mi ezt próbáltuk ezzel a 2 díjjal ösztönözni. A kultúrához tulajdonképpen hasonló kategóriánk jön, vagy legalábbis